Szetes az nos, single player. Opciók. Bónusz just. Másodszok. Nem tudok semmit, most megnézem egy Google-es Minecraftot. Gáz, figyelj, Google-es Minecraft van szó. Most azok nem tudom beköszöntöm. Jó videó. Nagyon örülök ki. Ez már ilyen 16. videó ment, tehát még semmi a Minecraftos videót. Water Blacket Clutch! Bam! Nagyon jó, gyerekek, nagyon jó, nagyon jó. Nagyon jó. És kontrolljuk, és kiütöm, bro. Bro! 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 Na jó, srácok. Ja, így tudom át. És hogy tudok az... Ja. Ja. Semmit nem értek. Jó, hogyha már még fel tudna mászni a hegyre a emberünk, nagyon örülnék, mert nem tudom, hogy miért akarok felmászni erre a hegyre. Mert nem kezdem el a Minecraftnak a lényegét. Bro, kisláma! Seggenzét! Seggen nem tudom, mit csinált. Még jól nem sokan tudni amúgy. Jó. Jó. Tehát is fogunk jöjjön a Herobrine. Ez vicces van. De fusnék szerintem izé Windows az új kiízélnek a bro. Hát fasz. Jó? 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 és 18. Ó, szén. Let's go, szén. Féltek, tök jó eddig. Minecraft világán tök jó, chilles. Ja, és van egy szabály. Nem szabad csak húst eltek. És nem szabad semmilyen más kaját, nem csak húst. Se kenyeret, se semmit. Csak húst. És nem csak kisütnöm a húst. Most jó sok, 8 kőkát van, és 18 órásra, vagy 10, semmire elhoztam. De mennyi szén van itt, bakker? Hát csak a best duo kéne, még izék nem vas. Most akkor best duo meg vele. Mint elkapjuk a izét csárkányom. És az nem baj. Miért a szín nem nagyobb. És abszolút. Run. Jó. Mi? Minden itt is jó. Bam! Bam! Jó, kancs.
Kíváncsi vagyok azt. 19 azt adtam. Vagy akkor... Pam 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 pam. Ja. Legalább tudom, hogy jártam. Pam! Látjátok, nem 200-os dolgot tettem. Ne. Jó, amit kaptam most ilyeneket, azt megálltam, a többit nem. Jó? Nem. Mondtam, nem álltak ilyet. Kész. Ők dobnak izét. Arnyát. Hát dobnak bört. Tudod, de meg ott, ahol vagy. Fussál már, te dagadék. Mennyi lámmal, még soha bírom, azt mondtam. Kancsa. Jó, itt van fa, akkor azt készülöm. Mi történik velem? Olyan elszoktam a Minecraftot. Mint szoktam Minecraftot, de most srácok. Soha. Soha. Csak Roblox-ök, ilyen Brainrot Kid vagyok. Oké. Oh, azt az klácsot, semmit nem ért. Jó. Gyere, kecske! Mi a f... Tesó! Ó! Tő? Most azok a videónak annyi. Szerintem folytatásokkal iratkozzatok fel, és látjátok. Na. Hello, bocsánat. Hello, my bitches. Hello, ja, és... Ja. Hogy kell kiszállni ebből a fonzsból? Ja, csiratkozzatok fel. Hello.